Nagyon szép napot kívánok minden kedves hallgatónak, a mikrofonnál Király Tamás, ez pedig a Hír Plusz. És ismét nem egyedül ülök itt, hanem Nagy Imre Jonatán kollégámmal. Szervusz Imre, köszöntünk a műsorban. Üdvözlöm a kedves hallgatókat, szia Tamás. Köszönjük az előző adáshoz érkező visszajelzéseket, bátorításokat és természetesen a kritikákat is, mindegyikből tanulunk. És a visszajelzések alapján arra az elhatározásra jutottunk, hogy megmarad a Hírmix című műsor is, ezt majd én fogom vezetni, és hetente általában kétszer-háromszor jelentkezik a legfrissebb és legaktuálisabb hírekkel, és lesz a Hír Plusz, ahol Nagy Imre Jonatán kollégámmal, illetve akár majd másokkal is egy kicsit kötetlenebbül beszélgetünk a hírekről, de itt is a hírek állnak majd a középpontban, híreket fogunk ismertetni némi kommentárral. Várhatóan egyébként szeptembertől majd napi szinten jelentkezik vagy a Hírmix, vagy a Hír Plusz, és emellett természetesen továbbra is lesznek elemzéseink. Nógrádi György biztonságpolitikai szakértő továbbra is válaszol a hallgatói kérdésekre, illetve elemzőkkel is fogjuk figyelni a világ eseményeit. A célunk az, hogy itt az Ultrahang csatornáján mindenki megtalálja a saját érdeklődésének megfelelő tartalmat, és természetesen lesznek újabb műsoraink is, amikről majd fogunk egy ilyen nagy bejelentést tartani, ugyanis tárgyalásban vagyunk egyébként több szereplővel, akikkel állandó műsorokat tervezünk, illetve vannak saját innovációink is, szóval izgalmas lesz az ősz. Belevágunk a hírek elemzésébe. 2022. július 31-e vasárnap van, amikor ezt az adást önök hallják, és természetesen fogunk beszélni az orosz-ukrán háborúnak az aktuális híreiről, illetve a különböző nemzetközi hírekről is. Talán akkor az orosz-ukrán háborúba vághatunk is bele, már nem a háborúba, hanem a hírekbe. Nagy mennyiségű francia páncélost kapott Ukrajna, írta meg a Portfólió. Megkapta az ukrán haderő az első VAB páncélozott szállító harcjárműveket, melyeket a francia kormány adományozott az országnak. A francia védelmi minisztérium szerint az ukránok nagy mennyiségű, tehát nem határozták meg a konkrét számot, VAB-ot kapnak majd Párizstól, a mostani szállítmány csak az első csomag. Érdekesség, hogy Franciaország nem teszi közzé azt pontosan, hogy milyen mennyiségben érkezett ez a páncélos harcjármű. Szerintem azért ne, hogy az oroszok ne tudják, hogy hányat kell kilőni. Vagy azért, mert nem akarnak az orosz haraggal szembenézni. Ezzel párhuzamosan a németek Schröder volt kancellárt küldték Oroszországba gázért. Gerhard Schröder volt német kancellár energetikai tárgyalásokra érkezett Moszkvába. A források szerint a megbeszélések középpontjában az északi áramlat gázvezetéken keresztül történő orosz gázszállítások állnak majd. Schröder korábban a New York Times-nak adott interjújában azt mondta, hogy lehetetlen hosszú távon elszigetelni egy olyan országot, mint Oroszország, sem politikailag, sem gazdaságilag. Érdekes, hogy a volt német kancellárt, ugye korábban milyen retorziók érték amiatt, hogy ő a Gazpromból nem távozott, meg hogy továbbra is jó a kapcsolata Oroszországgal, még az adminisztrációját is elvették tőle. Ezek szerint már tényleg akkor a baj, hogy Schrödert kellett segítségül hívni. Igen, látható a német háztartásoknak a szenvedése, és hogy azért a németek minden körömmel próbálnak ragaszkodni azért a meglévő gáz megérkezéséhez, hiszen ugye az a kérdés, hogy lesz-e elegendő gáz arra, hogy a télt túléljék. Aztán Robert Habeck, a német gazdasági miniszter azt mondta, hogy nem világos, hogy Putyin miért korlátozza a gázszállításokat. A Gazprom óriás vállalat még a napokban közölte, hogy a teljes kapacitás 20%-ára csökkenti az északi áramlat gázvezetéken Németországba érkező gázmennyiségét műszaki okok miatt. Nincsenek műszaki okai a szállítások csökkentésének, a turbina kész, hogy leszállítsák Oroszországba, ezt mondta Robert Habeck, német gazdasági miniszter. Ugye ez volt az a turbina, amit Kanadában javítottak, az is elég kalandosra sikerült. Hát igen, valószínűleg azért, én át tudom képzelni, az orosz fricska is van benne, hogy szándékosan egy kicsit most így húznák a németeket, hogy érezzék azt, hogy az orosz medvével nem olyan jó játszani. Igen, csak ez a nagyon érdekes dolog, hogy eddig orosz oldalról azért azt láttuk, hogy valahogy a biznisz, tehát az üzleti kérdésekben korrektül jártak el. Ugye nem is az oroszokon múlott sokáig az, hogy mi lesz, hanem az szankciók hatása volt. És szerintem az orosz hitelességet az viszont csorbíthatja, hogyha megbeszélnek valamit, főleg ilyen gazdasági területen, és aztán az sem úgy alakul. Hát engem az érdeke, hogy hol volt ez a pont az oroszoknál, amikor azt mondták, hogy ez mások, melyik lépés volt ez a nyugatnak.
Szerintem ez a fegyverszállítás, és az, hogy Németország tényleg pénzügyileg és katonailag is támogatja Ukrajnát, szerintem ez már Putyinnak sok volt, és azt mondta, hogy akkor szenvedjetek egy picit a döntéseitek miatt. Igen, de még mindig ilyen óvatosan szenvedtetik egymást. Tehát, hogy azért ez egy ilyen udvarias lépés, hogy persze akkor most egy kicsit elzárjuk, de egyébként majd holnap megnyomjuk a gombot, aztán akkor megjön rendesen. Egyébként is július-augusztus van, hát azért ilyenkor még más a gázszállítás. Én a térre leszek kíváncsi, de megmondom őszintén, nem is erre a térre, hanem a jövő térre. Én szerintem az oroszok most nagyon okosan taktikáznak arra, hogy most ugye a 20%-át küldik a megbeszélt adagnak, és hogyha esetleg télen szükség lesz a németeknek gázra, akkor lehet, hogy több pénzt akarnak majd fizetni érte. És akkor az oroszok ebből egyértelműen profitot szereznek. És akkor visszatérve a frontra, az amerikai kémek szerint az orosz megszálló erők fele megsemmisült. De. A 150 ezer főre becsült megszálló erőkből 75 ezer katona halt meg, vagy vált harcképtelenné, írta meg a 168 óra amerikai kémekre hivatkozva. Ez egy elég érdekes adat. Ugye a világon háromfajta ember létezik, aki tud számolni, és aki nem. Igen, meg hát ugye az ukrán becslések is sokkal kevesebb számot, meg egyébként még az oroszok is sokkal kevesebb számot szóval én tényleg nem egy foci meccsnek tartom az orosz-ukrán háborút, meg őszintén mondom, hogy egyik félnek sem szurkolok, hanem inkább azért szurkolok, hogy minél előbb érjen véget ez a háború, de hogy miért kell olyan számokat bemondani, amiről azért még egy laikus is meg tudja állapítani, hogy ott valami nagyon nem stimmel. Hát meg ha belegondolunk, most egyébként az amerikaiak felülmúlták a brit védelmi minisztériumnak a becsléseit is, nem tudták volna elfoglalni Luhanszk megyét, hogyha csak 75 ezer ember harcolt volna, hiszen az ukrán hadseregben azért több százezer katona védte azt a területet. Tehát ez vagy azt jelenti, hogy az ukránok ennyire bénán védekeznek, vagy az, hogy az oroszok ilyen jól támadnak. Egyébként nagyon érdekes, így állandóan beolvassuk az ultrahangadásaiban a brit hírszerzési jelentéseket, most az amerikaiakat is, és akkor látom a kommentekben, hogy mondják, hogy egyáltalán miért kell ezeket beolvasni. Szerintem azért, mert azért egy nagyon jó képet mutat arról, hogy mi a nyugati narratíva. És gondolj bele, hogy ugye Magyarország azért abban a speciális helyzetben van, hogy itt esetleg a másik oldalnak a narratívája is megjelenhet, és nem arról beszélek, hogy Putyin szekerét toljuk meg, megvettek minket az oroszok, akármennyire is kapjuk meg ezeket a vádakat, nem így van, de hogy gondolj bele, hogy Nyugat-Európában tényleg nincs, csak nincs ezeket ultrahang. Nincs ultrahang, meg, de nem csak ultrahang nincs, mert azért Magyarországon szerintem ide eljutnak különböző hírforrásokból hírek, de pont Németországban jártunk ugye néhány héttel ezelőtt, és ott mondják, hogy ott tényleg csak ezek a brit védelmi minisztériumnak a jelentései, az amerikai hírszerzés jelentése, tehát az ott élő emberek mondjuk ebből próbálják megérteni, hogy mi zajlik a világon, tehát egy alternatív valóság. Lehet, egész. Hogy majd el kell indítani egy angol nyelvű ultrahangot is, és akkor... Dolgozunk rajta. Ugye, ha már itt tartasz meg, ha ezt felvetettük, akkor szeptembertől tervezzük, hogy az adásainknak lesz német és angol felirata első körben. Aztán lehet, hogy majd lesznek angol nyelvű adásaink is, illetve még egy kulisszatitok, hogy Rehák Rima Szombati Andrea kolléganőnk, aki ugye a Backstage, hú, de nehéz ezt kimondani, szóval a Backstage című külpolitikai műsort viszi a Hit Rádióban, ő is tervezi azt, hogy angol nyelvű adásokat készít ősztől. Úgyhogy talán az online térben majd megjelenünk. Kíváncsi leszek arra egyébként, hogy ennek milyen fogadtatása lesz, és még egy érdekes, hogy én kapok leveleket rendszeresen a világ különböző pontjairól, hogy emberek azt csinálják, hogy fordítgatják a nemzettársaiknak az ultrahangnak az adásait. Nemrég a Fülöp-szigetekről kaptam egy ilyen levelet egyébként, ahol egy hölgy szerzetesként él, és akkor ő a rendtársainak fordítja le az ultrahang. Az ultrahang mindenhova elér. Igen, egyébként tényleg nagyon érdekes, hogy kapom is kommentekben, hogy milyen országokból hallgatnak minket, és tényleg meglepő, hogy mindenhol ott vagyunk, meg nagyon megtisztelő is. Most egy kicsit túlmegyünk a orosz-ukrán konfliktuson. Legális migrációs útvonalak kialakítását sürgeti az Európa Tanács emberi jogi biztosa, írta meg a hiradó.hu. Az Európa Tanács tagállamainak biztonságos és legális migrációs útvonalak kialakításán kell fáradozniuk. Jelentette ki Dunja Mijatovics, a strasbourgi székhelyű 46 tagot számláló Európa Tanács emberi jogi biztosa az emberkereskedelem elleni küzdelem világnapja alkalmából. Magyarországon mindeközben rekordszámú migráns próbálkozik a déli határnál, embercsempészekkel telnek meg a magyar börtönök.
Idén már 900 főt fogtak el a magyar határvédelmi szervek, ami kiemelkedő adatnak számít. Legutóbb 2015-ben a migránsválság közepén mértek ekkora létszámot. Ugye az is, ez az adat tökéletesen mutatja azt, hogy mennyire szükség van Magyarországon egy határvédelmi szervezetnek, ugye, amit most akarnak majd felállítani, és amit amihez egyébként az osztrák kok segítenek kiképzésben például. Ugye itt jegyezzük meg, hogy Orbán Viktor Magyarország miniszterelnöke néhány nappal ezelőtt Bécsben járt, ahol találkozott az osztrák kancellárral, és ugye ott is többek között egy migrációval foglalkozó konferencia szervezéséről beszélgettek, és úgy tűnik, mintha most már migráció jó kérdésben a nemzetállamok egyre inkább azt mondanák, hogy valamit kell ezzel a helyzettel kezdeni. Én úgy érzékelem még a német részről is, hogy most nem feltétlenül tárt karokkal várják a gazdasági bevándorlókat olyan létszámban, mint korábban. Nekem nagyon meglepő volt Münchenben azt tapasztalni, hogy ott nem dolgoznak már német emberek. Ez most nyilván nagyon sarkított volt, de Nógrádi Györggyel azzal szórakoztunk, hogy bárkivel találkoztunk, aki dolgozott valamit, megkérdeztük, hogy honnan jött. És volt köztük olasz, volt köztük albán, a hotelben egyébként egy magyar anyakönyvvezető takarított például, vagy korábban anyakönyvvezető. De gondolom ez leginkább az ilyen kétkezi munkára vonatkozik. Tehát a vezető pozícióban, ami nyilván németek persze, vannak. Csak pont ez az, hogy ami kétkezi munka, tehát vendéglátás, takarítás, szálloda, akkor volt, hogy a kiállítás, elmentünk egy kiállításra, és akkor annak a recepcióján is kérdezgettünk embereket, a benzinkúton magyarokkal találkoztunk, tehát, hogy amik ilyen kézzelfogható munkák, azt nem a németek végezték, és nem tudok olyat mondani, hogy némettel találkoztunk volna. Tehát nem az, hogy mit tudom én, 90-10 arány, vagy ez nem volt. És elég sokat megkérdeztünk, tehát mondom, egy idő után már ez lett ott a hobbink. Az a kérdés, hogy ez Németországra milyen hatása lesz, mikor lesz vége Németországnak ilyen szempontból. A jelenleg szem Bulgáriában volt az, hogy ott volt hogy egy vezető réteg, és volt egy nép, és hát a nép az volt egy bizonyos nemzetiségű, a vezető réteg egy másmilyen, és végül a nép lett az országnak az irányítója. Tehát lehet, hogy ez Németországban is meg fog valósulni. Kérdés az, hogy mikor lesz egy muszlim Németország, vagy egy kelet-európai Németország. Ugye egy másik élményem, Stuttgartban jártam néhány évvel ezelőtt szilveszterkor, és akkor ott a városi szilveszteren már egyértelműen nagyon nagy többségben voltak az arab, tehát a muzulmán népek, emberek. Véletlenül majdnem fajt akartam mondani, és rájöttem, hogy az múltkor sem sült el túl jól a miniszterelnöknél, meg hát máshogy is van az angolban a rassz szó, mint magyarban a faj. Szóval, hogy ott már tényleg azt tapasztaltam, életem legfélelmetesebb emléke volt, azért a világnak számos pontján jártam már, de annyira rosszul még soha nem éreztem magamat, mint a stuttgarti szilveszternél, ahol tényleg hömpölygő tömeg, tízezrek, százezrek, nem tudom megmondani mennyi, mindenféle petárdát és pirotechnikai eszközöket dobálva egymásra, tehát nem a civilizált módon, mert gondolom lehet és most nyilván a kutyások nagyon haragudni fognak, de gondolom lehet kulturáltan is szilveszterezni, én mondjuk soha nem petárdáztam. De az egész az egy akkora káosz volt, hogy ott tényleg az az érzésem volt, és nem csak nekem, hanem a feleségemnek is, meg akikkel voltunk nekik is, hogy itt bármelyik pillanatban vagy agyontaposnak minket, vagy felrobbantanak minket, vagy ugye közben verekedések is törtek ki ebben a tömegben, akkor volt, hogy jött a rendőrség, akkor könnygázzal oszlatott, tehát egy akkora káosz volt az egész, és ez mondom Stuttgart, ami azért egy fejlett ipari központ. És most ugye Münchenben kevesebb időnk volt, de azért ott is egy nagyon kedves vendéglátó család elvittek azokra a helyekre, amik ilyen... Igen, de ott a no-go zóna nem azt jelenti, hogy nem lehet bemenni, hanem a pályaudvar mellett voltak olyan utcák, ahol azért nagyon érdekes volt látni ezt, hogy párhuzamos társadalmak alakultak ki a német utcákon. Tehát, hogy ott mondjuk tömegével ültek láthatóan bevándorló emberek, akik egy más kultúra szerint élték meg az életüket ott a müncheni utcában. Olvastam egy érdekes könyvet arról, hogy hogy a globális nagyhatalmak hogyan akarják az egész Európát egyesíteni, és ezen verzió szerint a menekültek által, ugye akik többségben muszlim vallásúak, egy egységes muszlim vallási Európát akarnak létrehozni. Látjuk azt, hogy azért termékenyebbek a muszlim családok Európában. Ugye erre van az a nagyon csúnya mondás, hogy Európa azért, aki teleszüli. Igen, és hát ugye ezen könyv és ezen szerzők szerint úgy akarják egyesíteni Európát,
hogy igazából egy nagy muszlim ország lesz az egész, és hát nyilvánvalóan, hogyha minden országba átvenni a vezetést egy muszlim párt, akkor a nemzetállami kérdések valószínűleg nem lennének olyan fontosak. Én azt gondolom, hogy ez évtizedeken belül egy reális forgatókönyv. Igen, igen. Hiszen lesz, ha még lesz évtizedek múlva egyáltalán világ, ugye, mert Stuf Bíró Balázsra beszélgetve ez is kérdésessé válik, illetve hogy visszafordíthatók-e ezek a folyamatok, mert egyébként én azt gondolom, hogy ha megnézzük Angliát, vagy hogyha megnézzük Németországot, de ugyanezt tapasztaltam Franciaországban és Belgiumban is, akkor nem tudom, hogy hogyan lehet ezeket a folyamatokat visszafordítani. És még egy gondolat ide, hogy a korábban azt láttuk, hogy megérkeztek a különböző más nemzetiségű emberek, például a törökök, meg például a szírek, és ők aztán valahogy úgy asszimilálódtak. Tehát lehet, hogy kulturális értelemben megtartották a vallásukat, meg nyilván más, hogy éltek, mint. De hogy mégiscsak én a törökökre tudom ezt leginkább mondani, hogy és ezt megnézhetjük itt Budapesten is, tehát, hogy ők azért valahogy így a társadalomnak a részei lettek. Nem 100%-ig, mert nekem van egy németországi barátom, és ő mesélte azt, hogy München mellett él egyébként, és ő mesélte azt, hogy náluk vidéken volt olyan, hogy ott olyan török családdal úgy egymás szomszédság voltak, és ott nagyon nem olvadtak még be a törökök. Tehát ez nyilván attól is függ, hogy egy város az egy jobban egy olvasztó téged, meg Budapest hogy is például. Például, hogy van-e az oktatási rendszerben az, hogy bemegy a kis török kisgyerek, és akkor látja azt, hogy hát azért mégiscsak lehet, hogy jobb lenne életszínvonalban, meg mindenben, de hogy egyébként megmondom őszintén, én ezért nem is tudom hibáztatni a törököket, tehát nekik van egy saját identitásuk. Én meg arra sem vagyok biztos, hogy ez nem egy erdogáni taktika arra, hogy Európát ugye meghódítsa, hiszen Erdogán mondta azt, hogy híveink a katonáink, és hogy a mecsetek a laktanyáink. Szóval ez egy elég érdekes kérdés. Erdogánnak azért van egy világos koncepciója, az látszik, és nézd meg, hogy amikor ő feltartóztatja a migráns tömegeket, mert azért Törökországnak köszönhetjük azt, hogy még a gát nem szakadt el, ennek meg is kéri az árát, na de itt mindig az van, hogy oké, fizetünk, de ott mégiscsak torlódik egy tömeg. Én is pont ezen gondolkoztam, hogy igazából Erdogánnak lehet az egy taktikája, hogy lehet, hogy nem, tehát hogyha szépen lassan jönnének a migránsok, akkor Európa képes lenne megállítani. Viszont ahogy torlódik fel az a hatalmas mennyiségű migráns áradat, ha hiszem a Karda Zoltán elemző úr mondta azt, hogy 25-30 millió migránsra lehet számítani az elkövetkezendő években, ha azt egyszerre megkapja Európa, nem fogja tudni kivédekezni. És Karda Zoltán például nagyon aggódik, ugye erről azt kell tudni, hogy ő végigjárt a hátizsákkal ezeket a területeket, tehát meg tud arabul, meg ismeri ezt a világot. És én emlékszem rá, hogy már a háború kitörésének kezdete körül, tehát ilyen február-márciusban mondta azt, amiről most megbeszélünk, hogy mekkora baj lesz. Én ilyen, azt nem mondom, hogy szkeptikusan fogadtam, inkább kíváncsi voltam, hogy ez vajon egy ilyen elemzői aggodalom, vagy tényleg, és hát úgy tűnik, hogy most a baj tényleg itt kopogtat az ajtón. Hát meg ugye nyilvánvalóan amiatt, mert ugye Ukrajnából nem érkeznek gabonaszállítmányok, Oroszország szintén rossz helyzetben ilyen szempontból, és hát ugye Indiában meg asszály van. Kicsit ez engem arra emlékeztet, mint amikor a francia forradalom előtt ugye volt egy vulkánkitörés, nem volt jó a termés, és hát ugye fellázadt a nép. A kérdés, hogy Európa meddig bírja. A kínai elnök Joe Bidennek: ne játssz a tűzzel, mert megégsz. Joe Biden elnök és kínai kollégája Xi Jinping hosszas és őszinte megbeszélést folytatott csütörtökön Tajvánról, számolt be róla a CNN. A feszültség annak ellenére fokozódik Washington és Peking között, hogy Biden megválasztásakor azt remélte, hogy stabilizálja a két szuperhatalom kapcsolatát. A két vezető megállapodott abban, hogy megkezdik egy személyes csúcstalálkozó megszervezését. Ez azért is érdemi fejlemény, mert a kínai elnök eddig nem volt hajlandó utazni a világjárvány miatt. Ez ugye azért érdekes, mert Trump meg ugye hadat üzent lényegében Kínának gazdasági értelemben, Biden meg azért látszik, hogy egy más vonalat választ. Viszont azért a kínai államfő szerintem érezte azt, hogy Bidennek beszólhat, és ugye ezért mondta... Egyébként nagyon érdekes, hogy Bidennel beszélnek így az országoknak a vezetői. Tehát akkor emlékezhetünk, hogy Putyin, amikor leöregszenél is bácsiszta, meg minden, meg ami a sajtóban is így megjelenik a Bidenről, szóval, hogy a nagy USA-nak az első számú vezetőjét mennyire nem tisztelik. És hogy egyébként nincs erre amerikai válasz. Tehát amikor nagy hatalmat így semmibe vesznek, akkor általában arra van egy válasz, de úgy látszik,
hogy ez a válasz nincs meg az Egyesült Államokban, és szintén ez a hírhez kapcsolódik, hogy Taiwan az Egyesült Államok védelmében bízik, ugyanis Xi Jinping kínai államfő korábban kijelentette, hogy nem zárja ki, hogy akár erőszakot alkalmazzon annak érdekében, hogy elfoglalja Taiwant, és ténylegesen egyesítse a szigetet Kínával. Egyébként ezt a napi.hu írta meg, és nagyon érdekes, Demko Attila említette egyszer, hogy ő akart, ugye írt egy könyvet a Mágia tűz címmel, ahol ami arról szólt, hogy Székelyföldön akarnak kirobbantani az oroszok egy felkelést, és akart ennek egy folytatást írni, hogy Ukrajna és Oroszország háborúba kerül. Na hát ezt most végül. És mondta, hogy nem fogja megírni, mert ő ebben a könyvben nem csak az orosz-ukrán háborúról ír, hanem egy párhuzamos kínai-tájván háborúról. Szóval nem lehet kizárni. Azért nem írja meg, nem akar tippeket adni, vagy? Nem tudom, azt mondta, hogy emiatt nem fogja megírni. Majd kifaggatom legközelebb. Egyébként érdekes, mert miközben itt üzengetnek az amerikaiak és a kínaiak, szintén egy friss hír, hogy Szergej Lavrov, orosz külügyminiszter is üzent Kínának, azt mondta, hogy Oroszország támogatja Peking egy Kína politikáját Tajvannal kapcsolatban, és hozzátette, hogy álláspontunk továbbra is változatlan, csak egyetlen Kína létezik. Ezt egyébként Szergej Lavrov üzbegisztáni látogatásán mondta, és arról is beszélt, hogy Oroszországnak nincs problémája Kína szuverenitásának tiszteletben tartásával. Hát azért ez elég egyértelmű, meg ugye egyébként ez az oroszok részéről egyfajta logikus következtetés, hiszen hogyha ők Ukrajnát Oroszország részének tekintik, akkor nyilvánvalóan Kínát elismerik, mint egy államot, és nem mint két külön államot. És hogy akkor már beszéljünk az orosz-amerikai kommunikációról is, hogy Lavrov arról beszélt, hogy hamarosan időpontot javasol arra a telefonbeszélgetésre, amelynek során megvitathatják Antony Blinken amerikai külügyminiszterrel egy esetleges amerikai-orosz fogolycsere részleteit. Hát azt, hogy ott két amerikai fogolyért egyet adnak, ez nagyon érdekes szerintem. Tehát szerintem ez nem csak a foglyokról fog szólni, hanem ezért másról is fognak beszélni nyilvánvalóan, de nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy Ukrajna azt kommunikálja, hogy ők nem terveznek békét kötni jelenleg Oroszországgal, viszont a kérdés, hogy az Egyesült Államok hogyan fogja ezt a békét kommunikálni, és hogy egyáltalán lesz-e erről szó ezen a megbeszélésen. Ugye nagyon sok biztonságpolitikai szakértő azt mondja, hogy ha az amerikaiak és az oroszok meg tudnának állapodni, akkor van esély arra, hogy fegyverszünet lehet a következő időszakban. Egyébként nagyon érdekes, hogy itt a fogolycsere, én azt gondoltam, hogy itt katonákat fogjul ejtenek, de hogy valójában arról van szó, hogy egy kosárlabdajátékos és egy egykori tengerészgyalogost tartanak fogva Oroszországban. Az egyiket kémkedés, a másikat meg kábítószer birtoklás miatt csukták le egyébként, és az Egyesült Államok pedig az illegális fegyverkereskedelemért elítélt Viktor Butt szabadságát ajánlhatja cserébe a két amerikai elengedésért. Őszintén elengedéséért. Szóval nagyon-nagyon érdekes. Szerintem létre fog jönni, de szerintem én úgy érzem, hogy itt többről is van szó. Tehát azáltal, hogy azért a kínai és orosz, vagy az orosz és amerikai fél összeül, talán ilyen nem volt a... Hát ugye nézd meg, hogy volt a G7-es csúcs találkozó, ahol nem igazán sikerült, igen. És a Lavrov inkább elment, pedig ott Antony Blinken és a Lavrov egy teremben ültek. Itt utalnék egy másik interjúja, hogy Görög Ibolya protokoll szakértő volt néhány hete a vendégünk, aki azt mondta, hogy az ő irodájában is szerveztek azért ilyen nem hivatalos találkozókat. Bár meglepődnék, ha lett volna most nem hivatalos Lavrov-Blinken találkozó, viszont arról meg lehet azért hallani, hogy nem hivatalos csatornákon folyamatosan próbálnak egymással kommunikálni az oroszok meg az amerikaiak. És nézd meg, hogy nem zárták el a diplomáciai csatornákat. Szerintem addig nem lesz itt béke Oroszország és Amerika között, ameddig Joe Biden az elnök. Tehát én őt egy annyira alkalmatlan elnöknek tartom ilyen szempontból. Egy sokkal erősebb amerikai elnökre lenne szükség. Akkor még jó sokáig nem lesz béke. Hát két évig, ugye Donald Trump még visszatérhet, vagy ugye a Donald Trumpnak a kihívója. Nagyon érdekes, és szerintem ameddig Amerikának nem lesz erős vezetője, addig ez az orosz-ukrán háború fenn fog maradni. És szintén Donald Trumphoz kapcsolódó hír, hogy be fogja perelni a CNN-t, írta meg a Hír TV. Donald Trump beperli a liberális CNN hírcsatornát. A volt amerikai elnök azt állítja, hogy a csatorna a 2020-as elnökválasztás során számos alkalommal rágalmazta őt választási csalásról szóló riportjaival. Ugye emlékezhetünk arra, hogy azért ez a 20-as elnökválasztás nem arról volt híres, hogy Donald Trumpot annyira
Donald Trump annyira kesztyűs kézzel bántak volna. Emlékezhetünk, hogy a Twitterről is kitiltották, ugye egy kicsit később. Szóval ez nagyon érdekes, hogy ez most beperli a CNN-t. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz az eredménye. Hát egyébként az is érdekes, hogy ez két évvel később jut eszébe. Tehát, hogy miért pont most. És nekem egy kicsit úgy tűnik, minthogyha Trump készülne arra, hogy visszatér. Tehát minthogyha ilyen, tehát ez a, még nem teljesen döntött el, de azért minden bábút feltesz úgy a saktáblára, meg beállítja úgy a színpadot, hogyha vissza kell térni, akkor minden készen áll. Meg ugye az is kérdés, hogy hány év vagy hány hónap még egy ilyen kérdésben ítéletet hoznak. Ha csak pár hónap... egyáltalán milyen ítéletet hoznak? Igen, mert ha csak... Tegyük, szerintem egyébként Trumpnak kedvező ítéletet fognak hozni. Ha ezt meghozzák pár hónapon belül, akkor az amerikai, a republikánus tábort erősítik majd ezek a félidős választásnál. Ha csak évek múlva érkezik meg az eredmény, akkor meg Donald Trumpnak a kampányát fogják tudni erősíteni az elnök választással kapcsolatban. Na és akkor, hogy közben a Közel-Keleten sem unalmas a helyzet, Izrael csapást mérhet Iránra az atomprogram miatt. Benny Gantz védelmi miniszter mondta azt, hogy az ország a csapást mérhet Irán atomprogramjára, és Iránt globális problémának nevezte egy védelmi konferencián. Egyúttal bírálta a 2015-ös, az Amerikai Egyesült Államok által 2018-ban felmondott atomalkut, és annak újjáélesztésének lehetőségét, bár az erről szóló tárgyalások a jelek szerint nem vezettek sehová. Nagyon érdekes Izrael helyzete szerintem. Ő egy olyan nagy hatalom, aki, ahogy én látom, próbál egyensúlyozni Oroszország és az USA között. Egyik oldalnak se akarja elkötelezni magát, de én úgy látom, hogy Oroszország erre besértődött, és minden arra utal, hogy oda löki az USA-nak Izraelt, és ugye Iránt válassza. De ugye azért is bonyolult ez, mert Izraelben nagyon sok orosz ajkú ember él, vagy hát orosz származású zsidó ember él, és a szakértők is óvatosságra intenek egyébként az orosz-izraeli feszültségek miatt. Ugye emlékezhetünk arra, hogy Lavrov ilyen szintén amatőr történészként ugye bemondta, hogy a hitleri zsidó volt, az ugye annyira nem tetszett az izraelieknek, hogy aztán Putyin maga kellett, hogy szabadkozzon emiatt, és az orosz-izraeli feszültségek egyébként az elmúlt napokban fokozódtak, mivel Moszkva eltökéltnek tűnik arra, hogy kikényszerítse a zsidó ügynökség oroszországi tevékenységének a beszüntetését. Egy izraeli küldöttség, amely a kérdés megoldása céljából Moszkvába készül, orosz vízumokra vár, miközben Jair Lapid izraeli miniszterelnök utasította kormányát, hogy készítsen elő egy sor ellenintézkedést arra az esetre, ha Oroszország beváltja a fenyegetését. Az oroszországi zsidó közösség mélyen kötődik Izraelhez, mondta Lapid, ezt az izraeli külügyminisztérium és a Nemzetbiztonsági Tanács képviselőivel tartott találkozóján hangsúlyozta, és azt is elmondta, hogy továbbra is diplomáciai csatornákon keresztül fognak fellépni, hogy a zsidó ügynökség fontos tevékenysége ne szűnjön meg. Érdekes belegondolni, hogy mi lenne akkor, hogyha Netanyahu visszatérne, mennyiben változna meg Izrael politikája. Szerintem egy sokkal okosabb geopolitikát és külpolitikai stratégiát láthatnánk tőle, hiszen ő volt az, aki képes volt jóba lenni mind a kelettel, mind a nyugattal, és én arra számítok, hogyha Netanyahu vissza tud térni, akkor Izrael és Oroszország kapcsolata normalizálódni fog. Azért ez egy érdekes helyzet lenne, ha Netanyahu visszatérne, az USA-ban is mondjuk egy republikánus fordulat történne, ugye akkor mi történt? Hát, hogy visszatér a világ a normális kerékvágásba, mert szerintem már nem tud visszatérni. Nem tud visszatérni, viszont a súrlódásokat lehet csökkenteni, és szerintem akkor egy globális választ lehetne adni az orosz-ukrán háborúra, össze tudnának ülni a felek, mert most jelenleg lehetetlennek tűnik az, hogy egy orosz-amerikai, vagy egy orosz-izraeli kapcsolat normális legyen. Mert egyszerűen annyira ellentétes és annyira propagandisztikus mindkét oldal, hogy erre nincs esély. Viszont szerintem egy Donald Trump esetén, vagy Netanyahu visszatérése esetén én látok esélyt arra, hogy ezek a kiegyezések megtörténjenek. Ugye nagyon fontos az a szó, hogy reálpolitika. Tehát, hogy én értem, hogy a vágyvezérelt gondolkodás az olyan szép, meg sok lájkokat hoz a közösségi médiában, csak jó lenne néha józanul is átgondolni, hogy milyen irányba megyünk. Az egyébként érdekes az amerikai-orosz kapcsolat, vagy amerikai-izraeli kapcsolatok szempontjából, hogy a Netanyahu pár hónappal ezelőtt belegázolt a Trumpba. Ugye írt egy könyvet, ami hogy is volt, vagy a Trump a Netanyahuba, már nem, de a Trump a Netanyahuba, hogy valójában itt az Ábrahám egyezmény kapcsán micsoda nehézségek voltak, és ott akkor elkezdődtek az üzengetések, tehát hogy az a régi szép barátságnak tűnő valami, az a sajtóban legalábbis megingott. Hát egyébként
Te, ha már itt tartunk, szerinted visszatér a Trump? Én úgy látom, hogy ha nagy támogatottsága van a republikánus szavazókon belül, ugyanakkor, hogyha én lennék a republikánus oldalnak a vezetője, akkor keresnék valami alkalmasabb jelöltet, hiszen a Trump a demokrata szavazókat semmiképpen nem tudja megszorítani, és vannak kiábrándult demokraták, főleg ugye Joe Biden mostani regnálása miatt. Én úgy gondolom, hogy egy olyan republikánus jelölt, aki kompromisszumokra képes, az egy elképesztő republikánus győzelmet tudna aratni. Hát minden esetre érdekes dolgok lesznek a következő időszakban is, ahhoz képest, hogy július vége van, amikor uborka szezon szokott lenni, hát bőven történnek a dolgok. Így van, megáltottak minket. Ez volt a mai Hírmix, köszönjük mindenkinek a figyelmet, nem sokára újra jelentkezünk, viszont hallásra. Viszont hallásra.